Magyarországon az 50 év felettieknek legalább a feléről mondható el, hogy hiányos a fogsora. A hiányzó fogak pótlása nem csak esztétikai látványt nyújt, hanem azért is fontos, mert jelentősen javítja az életminőséget, visszaadja a ráguk képességet és tehermentesíti a még egészséges fogakat. A modern fogorvosi módszereknek köszönhetően ma már lehetőség van arra, hogy olyan valósághű pótlások készüljenek, amelyek egyáltalán nem tartalmaznak fémet. Ezt nyújtja ez a fogászat is. Nagyon sok fémallergiás beteg létezik. A fémallergiának is többféle válfaja van, az egyik az a nikkel allergia, úgyhogy mi már évek óta nikkelmentes fémből dolgozunk. De a legjobb az, hogyha fémmentes. A fém az nem igazán szövetbarát, kivéve az aranyat. És a titánt. Ez a kétfajta fém van, amelyik szövetbarát, a többi az nem igazán. Különösen a nikkel tartalmú fémek. Tehát a legjobb az, hogyha olyan pótlásokat készítünk, ami egyáltalán nem tartalmaz fémet. A rendelőben a fém helyett porcelánpótlás készül, akár teljes fogsort is készítenek belőle, attól sem kell tartani, hogy a kerámia fogak gyorsan elhasználódnak. Egy időben panasz volt a porcelánokra, mert hogy repedtek, nagyon merevek voltak, de hát ahogy telt az idő, sokat fejlődött a technika, és a mostani porcelánok azok már úgy vannak összeállítva, az anyag úgy van összeállítva, hogy úgymond ilyen puha porcelán, ami gyakorlatilag sokkal nagyobb terhelést elbír, és nagyon, nagyon esztétikus, nagyon szép. A fémmentes technikának köszönhetően a fogak természetes színe is könnyebben visszaadható, így gyakorlatilag olyan esztétikus koronák és hidak készülnek, amelyek egyáltalán nem térnek el az eredeti fogaktól, de akár a teljes fogsor pótlása is megoldható. Vannak fogak, és megoldható a híd készítése, tehát a szájban, de vannak pillérfogak, amik lehetővé teszik azt, hogy hidat készítsünk, akkor azokat lecsiszolják, a kollégák lecsiszolják, lenyomatot veszünk róla, és arra elkészül egy váz. Hogy ez porcelánváz vagy fémváz, ez attól függ, hogy a beteg melyiket választja, mind a kettő megoldható. Ha fogatlan a száj, és nem vállalja a fogbeültetést a paciens, létezik ilyen is, én se vagyok bátor ember, akkor kivető fogsort készítünk neki. Ha csak hiányzó fogakat kell pótolni, vagy kivehető fogsor készül, akkor 1 hét a várakozási idő. A rendelőben ugyanakkor implantátum készítéssel is foglalkoznak. Beültetésnél 6 hónapot kell várni arra, hogy nagy biztonsággal becsontosodjon az implantátum.